Sziasztok, srácok! Boldog új évet! Srácok, új év van! 2025! Welcome van minden! És tudom, rosszul értem a welcome-on, na mindegy. Na mindegy, ebben az évben is. És nem, rosszul kezdtem, szóval. Mert mi? Előbb szokták mondani a múlt évet, és utána a jövőt. Na, tehát ebben az évben ugye alapítottam a csatornámat, és hát hatan fel is iratkoztatok, ami nagyon hálás vagyok, amiért, nem tudok már beszélni se. Picit sok pezsgőt ittam, na mindegy. Tehát, na mindegy, 2025-ben remélem, hogy még többen iratkoztok fel, és én is megpróbálok olyan tartalmat csinálni, hogy feliratkozzatok. Mostantól remélem, hogy tudok majd vágott epizódokat csinálni, vagy shortsokat, mert hát arra még nem jöttem rá, hogy kell, tudom, nagyon hülye vagyok. Na mindegy, az a lényeg, hogy mostantól már vágott epizódok lesznek, ez az utolsó, úgyhogy ezt a videót mire feltöltöm, már valószínűleg olyan, hát 2025 lesz bőven, úgyhogy ja, de még ezt a videót 2024-ben veszem föl. Szóval még egyszer utoljára, dehogy utoljára, srácok, még egy csomó ilyen lesz. Welcome to 2025, boldog új évet, srácok!